A társadalom megosztottságáért napjainkban egyre inkább felelősségre vonható a politika. A különböző oldalak másmilyen szemüvegen keresztül látják a világot és egy adott társadalom jólétének kérdéseit, amivel önmagában nincs is probléma. A baj ott kezdődik, amikor a megosztott társadalmon belül létrejön a szolidaritás és a közösségérzet hiánya. Vajon létező jelenségként beszélhetünk-e ezekről a gondokról a magyar társadalomban? Vendégem a stúdióban dr. Katona Péter, szociológus, az STE-BTK Szociológia Tanszék nyugalmazott oktatója. Köszöntöm a stúdióban. Én köszönöm a meghívást. Újonnan itt ugye beszélhetünk most egy polgármesterválasztás, ezen kívül Európa parlamenti választások is lesznek majd a nyár elején. Mennyire kimutatható, vagy ténylegesen ilyen ciklikusan visszatérő jelenség az, hogy a választások során, vagy a választásokat megelőző időszakban minden jellegű társadalmi folyamatok így felfokozódnak, az emberek úgymond érdeklődőbbé válnak esetleg, vagy pedig az, hogy jobban megnövekszik a közösséghez tartozás élményének a megélése. Ez egy ténylegesen kimutatható társadalmi jelenség? Én úgyis, mint ilyen frissen nyugalmazott pályakezdő nyugdíjas szociomókus és mint magánember is úgy gondolom, hogy ez a társadalom már hosszú évek óta egy állandó és permanens kampányüzemmódba lép, tehát most persze rátesznek a politikai szereplők még pár lapáttal, de én úgy látom, hogy olyan rendkívüli felturbózás nem tapasztalható. A társadalomnak pedig működik egyfajta immunrendszere, hogyha lehet így fogalmazni, hogy mivel gyakorlatilag az életnek a legapróbb szöveteibe, a magánéletbe, az intézmények működésébe is beleásta, belefúrta magát a politika, éppen ezért nagyon sokan úgy védekeznek ez ellen, hogy megpróbálnak erről nem tudomást venni. Tehát kizárás felfogása az, amit itt érvényes, ez inkább erről ne beszéljünk felfogás? Így van, inkább erről ne beszéljünk. Itt kialakult egy nagyon érdekes dolog, azt lehet mondani, hogy már több évtizednyi távlatban, hogy a mindennapi életbe is bekúszott, belemászott a politika, hogy egészen elképzelhetetlen az, hogy emberek abból a szempontból észlelik egymást, tehát olyan a személyi percepció, a személyi észlelés, hogy ki melyik politikai pártnak szimpatizál, vagy éppen nem szimpatizál. A legfélelmetesebb dolgot én valamikor még a 90-es évek elején olvastam egy ilyen chat rovatban, amikor egy ilyen teljesen gondterhelt leányzó beírt, hogy mondja már meg valaki, hogy MSZP-s lány járhat-e fideszes fiúval. Tehát ugye, hogyha Örkény és Kafka könyörögtek volna ezért a receptért, de én a saját életemben is tapasztalom, vélhetően a kedves főszerkesztő úr is tapasztalhatja ezt, hogy van egy ilyen felfokozott politizáltsága a mindennapi életben is, és hát én már nagyon régen rászoktam arra, és hát van sok barátom és ismerősöm, aki hasonlóképpen gondolja, hogy én nem vagyok hajlandó a magánéletben, a hétköznapi életben senkivel sem úgy érintkezni, hogy a diskurzus alapvető témája az a politika legyen. Én hát már ilyen öreg fiúként több mint 40 év után, én mondjuk a szegedi politikai élet szereplőinek egy jelentős részét is tanítottam a legkülönbözőbb politikai alapállásokba, pártokba, és hát ugye annak idején, amikor még nem voltak politikusok, és tanítottam őket, én rájuk is úgy tekintettem, mint hallgatókra, ahol a szakmai teljesítményüket és az emberi értékeiket mérlegeltem, és én egyszer kaptam egy nagyon kitüntető megjegyzést még úgy 20-25 éve egy hallgatómtól, hogy tanár úr magáról nem lehet kitalálni, hogy kivel szimpatizál az órákon. És akkor azt mondtam, hogy az lenne a baj, hogyha ezt ki lehet találni. Az egyetemi előadásra az nem szószék, az nem politikai pulpitus, tehát hogy egy Max Weber nevű nagy szociológus mondta úgy jó 100 évvel ezelőtt, hogy a tanár az egyetemen, meg úgy általában az iskolában a kabátjával és a kalapjával együtt a politikai meggyőződését is akassza föl a ruhatárba, és ennélkül menjen be órát tartani.
Minden pályának és minden szegmensének az életünkben megvannak a különböző dimenziói. Ez pedig azt is jelentheti, hogy nyilvánvalóan a politika van ahova nem való, de mégis befürkészi magát. Képzeljük el csak például egy vasárnapi ebédet. No, de ettől eltekintve egyébként, hogy ilyen egyszerűen fogalmazzunk, képes-e arra a politika, és itt most főként egy aktuál politikára gondolok, bármilyen európai vagy világ országának aktuál politikájára, hogy a társadalmi mobilitást bármilyen irányban nagy erővel befolyásolja. És hogyha igen, miért, ha pedig nem, akkor mi lehet az oka neki? Hát erre adott esetben képes a politika, annál inkább képes, minél inkább belemászik a társadalom reprodukciós folyamataiba. Tehát tulajdonképpen a társadalmi egyenlőtlenségek hátterében egyfelől spontán társadalmi folyamatok húzódnak meg, másfelől ezekbe bele is lehet avatkozni, társadalompolitikai eszközökkel például. Tehát egy társadalompolitika gondolhatja úgy, hogy a csekély, szűkös erőforrásokkal rendelkező társadalmi csoportokat valamilyen pozitív diszkriminációban, megkülönböztetésben részesíti, és megpróbál számukra erőforrásokat teremteni azért, hogy a társadalmi helyzetük javuljon. Na most persze az is elképzelhető, hogy egy társadalompolitika magukra hagyja ezeket a társadalmi csoportokat, sőt, esetleg olyan társadalompolitikai intézkedéseket tesz, amelyek ezeket a hátrányokat fokozhatják, növelhetik. Mondjuk, hát én úgy szociálpolitikát is tanítottam, hogy sötét múltamra utaljak. A 90-es évek elejétől kezdve szociális munkásoknak, szociológusoknak, közgazdászoknak, nemzetközi tanulmány szakos hallgatóknak, és én hát mindig utaltam arra, hogy a magyar szociálpolitikában, társadalompolitikában azért masszívan jelen van az, hogy ez azért alapvetően egy középosztályos szociálpolitika, társadalompolitika. Ez az utóbbi tizenvalahány évben még csak fokozódott. Tehát ez azt jelenti, hogy a jóléti intézkedéseket objektíve mondjuk a rossz helyzetű társadalmi csoportok nem tudják igénybe venni, ezért a hátrányuk az borítékolva van. Csak egy példát mondok, én ilyennek tartom a gyermekekkel összefüggő adójóváírást. Na most ahhoz, hogy én, mint szülő az adójóváírást igénybe vegyem, ahhoz valamilyen adózott jövedelemmel kell rendelkeznem. Tehát minél alacsonyabb az adózott jövedelmem, annál szerényebb mértékben tudom igénybe venni az adójóváírást, illetve hogyha nincs adózott jövedelmem, akkor pedig egyáltalán nem tudom ezt az adójóváírást például igénybe venni. Vagy mondjuk azért a csoknak is van egy ilyen rejtett módon szelektív természete, tehát azért hitelképesség csak kell, és az alacsony jövedelmi társadalmi csoportok pedig a hitelképesség miatt ez nem tudnak hozzáférni. A Facebookon osztottam meg egyszer egy olyan, hát talán Photoshopon, de lehet, hogy tényleg beöltöztették a szülőszobán a babákat, hogy ott feküdtek egymás mellett az aranyos kis babácskák, és a lánybaba az be volt öltöztetve takarítónőnek, fiúbabák meg be voltak öltöztetve segédmunkásnak. Na most ez a kép nagyon mély szociológiai tartalmakat hordoz, legalábbis szerény személyen véleménye szerint, ugyanis ez arra utal, hogy már a szülőszobán sok esetben eldől az az életpálya, amelyet a társadalomban befutunk, sőt tovább mennénk az anyamélybe, sőt tovább mennénk a fogantatás pillanatában. Tehát mondjuk Magyarországon nagyon erős a családi háttérnek a meghatározó, a determináló ereje ebből a szempontból. A társadalmi mobilitási folyamatok azok legalábbis makrotársadalmi szinten többé-kevésbé befagytak, és ez egy nagyon szomorú dolog. Ez szerint elmondható akkor az, hogy Magyarországon nem megfelelő a társadalmi mobilitás kezelése? Tehát gondolok itt például arra, hogy munkásszülők gyermekeiből nem feltétlen lesz majd, tegyük fel, nem is feltétlen cégvezető, de akár értelmiség vagy olyan pozíciót betöltő egyén, aki nem csak szakmunkás, vagy betanított munkásként dolgozik? Szóval az a helyzet, hogy már a munkás szót sem nagyon szokták használni az elmúlt 3 évtizedben. Magyarországon sok százezer olyan család van, ahol a szülőknek
hát nincs érdemi iskolai végzettségük, óvatos becslések szerint is minden 10. nagykorú magyar felnőtt az funkcionálisan analfabéta. Funkcionális analfabetizmus az valami olyasmit jelent, hogy hát úgy ismerem a számokat, meg a betűket, a számokat főleg a pénzjegyeken, de tulajdonképpen amikor összeolvasom a betűket, akkor nem tudom a szöveget értelmezni. Na most az oktatásban óriási szerepe van annak a kulturális tőkének, amit a gyerek otthonról hoz, és ez abban is megnyilvánul, hogy nemzetközi összehasonlításban is a magyar közoktatási rendszerben borzalmasan erős a spontán szegregáltság, tehát az, hogy a különböző kulturális hátterű társadalmi csoportok gyermekei, azok más és más iskolákban tanulnak. Ha szabad erre egy példát mondanom, amit Szegeden, mondjuk az én volt alma materem, Ságvári, bocsi, megváltozott a neve, de azért a népnyelvet rengetegen még nyilván még mindig így hivatkoznak. Szerény személyem is így hívja, meg szerintem mindenki így hívja. Ott hát nem szoktam már olyan korai órában a Hősök kapuja környéken járni, de amikor még arra jártam, meg még amikor együtt éltem a gyermekeimmel, és vittem a kisfiamat reggel villamossal a Ságváriba, akkor azt lehetett látni, hogy úgy 7:30 és 8 között még sokszor a villamos sem tudott tovább menni, mert 2-3 sorban ott álltak az autók, amiből kiugráltak a gyerekek, és akkor mentek be az iskolába. Tehát ugye ez már azért jelent valamit, míg volt a Cserepesortól nem messze a Kolozsvári téri általános iskola, amelyet deszegregáltak már jó néhány évvel ezelőtt. Tehát az egy színtiszta roma iskola volt, olyan 180-200 gyerek, ők mind romák voltak. Hát ott tulajdonképpen reggel nem álltak így 3-4 sorban az autók, hanem legfeljebb pár bizonytalan tulajdonosi eredetű bicikli állt ott lényegében, és hát az önkormányzat úgy gondolta, ez egy nagy dilemma egyébként a szociálpolitikában, hogy integráljunk-e vagy szegregáljunk. Ez egy társadalompolitikai intézkedés volt, hogy ezeket a gyerekeket szétszedték ilyen kisebb csoportokra, és akkor elhelyezték őket a Szeged város különböző, hát nem ennyire vagy nem szegregált általános iskoláiba. Ilyenkor jöhetnek akár olyan kifejezések is, mint például a szelekció vagy kontraszelekció, nyilván mindennek megvan a saját hatása. Az aktuál politika mindig összefügg valamilyen szinten azért a társadalomnak a stabilitásával. Ugye nagyon sokan úgy képzelik el a társadalmi stabilitást, mint egy ideális, egyszer beálló és utána fennálló állapotot. Mégis a kérdésem inkább úgy szólna, hogy jelenthet-e a mindenkori aktuál politika tényleges veszélyt a társadalmi stabilitásra? Hát attól függ, hogy ez a politika az milyen, és ezzel összefüggésben attól függ, hogy milyen a társadalomnak az ingerküszöbe. Tehát stabilitást nagyon sokféle eszközzel el lehet érni. El lehet érni diktatórikus, vagy fogalmazunk elegánsan, illiberális eszközökkel is, és el lehet érni demokratikus eszközökkel is. Itt mondjuk, hogy a legextrémebb példát említsem, hát Észak-Korea az maga a társadalmi stabilitás, de tehát nézzük meg, de milyen jellegű társadalmi stabilitás? Nézzük meg, hogy miről van szó, és tulajdonképpen más társadalmakban pedig az ilyen borzalmas központi akarat nélkül is létezik a stabilitás, ha kibújhat belőlem 2 mondat erejéig a nyugalmazott szociológus. Emil Durkheim nevű szociológus írt egy könyvet még francia szociológus még a 19. század végén. Az a címe, hogy a társadalmi munka megosztása. Ez magyar nyelven is olvasható. Egyébként évtizedekig oktattam is jobb sorsra érdemes szociológusoknak. És Durkheim itt megkülönböztet 2 típusú társadalmat, az egyik az a mechanikus szolidaritás, a másik pedig az organikus szolidaritás. Na most a mechanikus szolidaritás az a központi akarat túlsúlyán alapuló társadalmakat jellemzi, ahol tulajdonképpen a társadalmi stabilitás biztosítéka az emberek egyformasága. Tehát ugye ennek a legeklatánsabb példája Észak-Korea. Tehát ahol a társadalom stabilitása az kizökkenne akkor, hogyha ez az egyformaság ez megszűnne,
Éppen azért a legkisebb eltérésre is büntetéssel, represszióval, megtorlással reagál a társadalom. Na most a másik az organikus szolidaritás, ami Durkheim szerint az ipari társadalmak nyomán alakul ki a nyugati kultúrában, a nyugati társadalomfejlődésben, az pedig nem a hasonlóságon, hanem a különbözőségen alapuló szolidaritás. Tehát, hogy milyen érdekes dolog az, hogy a társadalmi stabilitást azt úgy is lehet működtetni, hogy a különböző társadalmi csoportok nem gondolkodnak egyformán, de mégis képesek arra, hogy többé-kevésbé harmonikusan együttműködjenek egymással. Talán erre szokták, nyilván nem pontos fordítást hozok be most ezzel kapcsolatban, de van egy olyan angol idézet, egy olyan mondat, ami úgy hangzik, hogy a különbözőségünkben vagyunk sokszínűek, és egyúttal pedig összetartóak. Mennyi ennek a valóságértéke egyébként, hogy a tényleges különbözőség szülheti meg úgymond az összetartást? Gondolok itt most arra például, hogyha veszünk egy csoportot, ahol mindenki különböző, akár társadalmi csoportot is, hogy valamilyen szinten különböző, azok mennyire lesznek összetartóak, vagy pedig ténylegesen igazolható az, hogy ez az egységesített, formára bontott társadalmak, vagy pedig csoportok, azok, akik ténylegesen képesek arra, hogy sorokat zárjanak be, vagy pedig jó, megfelelően zárják soraikat, és összetartóak legyenek. Hát az én érzéseim, megfigyeléseim alapján Magyarországon már egy ideje a központi társadalompolitika az inkább a mechanikus szolidaritás irányába mozdítaná el a társadalmat, tehát hogy lehetőleg gondolkodjunk egyformán. Lehetőleg nézzük a társadalmat ugyanúgy, mint ahogy azt mi szeretnénk, és aki nem így nézi, az egy ilyen nagyon, nagyon csúnya ember. Tehát ez meggyőződésem, hogy mindenféle szempontból visszafogja a társadalom alkotó energiáinak a kiteljesedését. Tehát az az igazság, hogy ennek Magyarországon szinte nincsenek is történeti hagyományai. Magyarországon hát ilyen értelemben a társadalom irányítás az többé-kevésbé mindig a mechanikus szolidaritás elvein nyugodott, vagy többé, vagy kevésbé. Tehát nincsenek olyan hagyományok, nincsenek olyan kultúrgének, amelyek ezt lehetővé tehetnék. Tehát én ezt társadalmi rendszereken átívelően így gondolom. Tehát ezek nem egyszerűen egyéni, vagy közösségi, vagy pártpolitikai fogyatékosságok, hanem ez a helyzet, ez szerintem ebbe a társadalomba így van belekódolva, hogyha ezt egy ilyen nagyon-nagyon föntről nézzük, tehát egy nagyon tág történelmi összefüggésben. A társadalom mienségét is nyilván jellemzi az, hogy milyen mozzanatokra, vagy milyen aktuálpolitikai gondolatokra hogyan reagál. Még egy utolsó kérdésem lenne, mielőtt reklámra megyünk. Ezt nevezhetjük-e akkor, amiről itt beszéltünk az elmúlt percekben, egyfajta identitáspolitikának? Tehát felfogható-e az ilyen jellegű aktuálpolitika a társadalom leképződésében identitáspolitikai képződésnek? Ez kedves hogyha szabad megdicsérnem a kedves szerkesztő urat ezért a nagyon jó kérdésért, akkor én úgy gondolom, hogy igen. Tehát én Magyarországon nagyon masszívan érzek egy olyan jelenséget, mondjuk politikai szempontból, hogy a politikai szereplők úgy gondolják, hogy aki nem úgy gondolkodik, mint én, az egy csúnya ember, az egy csúnya képződmény. Ugyanakkor a többpártrendszer fogalmában etimológiailag is benne van az, hogy több párt van. Tehát aki úgy gondolja, hogy egyedül az a politikai erő üdvözítő, amelyben ő tevékenykedik, vagy amellyel ő szimpatizál, akkor bizony tetszik, nem tetszik, az nem demokrata. Tehát lényegében akkor tulajdonképpen jelen van egy nem is annyira rejtett egypártrendszerű gondolkodás. Tehát természetesen a politika az mindig a vetélkedésnek a világa, mert a hatalom megszerzéséről, vagy a már megszerzett hatalomnak a megtartásáról szól, de én Magyarországon rendkívül aggasztónak tartom ezt a totális párbeszéd képtelenséget.
Hamarosan ki fogunk arra is térni, hogy milyen hatással van például az identitásképzés a norma alkotásra, a társadalmi normák megalkotására. Minden esetre Ramondó vagyok, menjünk egy rövid reklámra. Köszönöm szépen az eddigi válaszait. Én köszönöm. És a kedves nézőknek is üzenem, ne menjenek sehová, most egy rövid reklám következik, de utána folytatjuk az adott kérdésekkel. Ugye a Jack-o'-lantern, ugye így nevezik angolul magát ezt a töklámpát. Érdekes lehet, aki úgy mondjuk szeret olvasni, mert egy tényleg kivételes emberi pálya, és pályafutás, meg tanmese a kitartásról. Tehát... Ezek a hírek eddig is velünk voltak, vagy ez hasonló megfigyelések és álhírek. Valójában nincs ok nagyobb ufólásra, mint egyébként. Melyik a kettő közül a nehezebb, az embert tanítani, vagy a kutyát tanítani? Hát az embert, nyilván az embert, mert mi sokkal árnyaltabbak vagyunk. A kutyára azt szoktam mondani, hogy nála vagy fekete, vagy fehér valami. Azért a kutya intelligenciája 3-4 éves gyermekéhez hasonló. Sokan azon a véleményen vannak, és talán én is hajlok e felé, hogy ezt osszam, hogy például a gyerekeknek az első 3 életévükben mozgóképpen nem is nagyon kellene, hogy találkozzanak. Azt gondolom, hogy minden gyermeket, attól függetlenül, hogy sajátos nevelési igényű vagy nem, egyénileg kellene differenciálni, amit a tananyagok és különböző törvényi hozások nem nagyon engednek meg. Úgyhogy ilyen szempontból a versek olvasása, a verstanulás, versmondás terápiás értékkel is bírhat, és tényleg nagyon sokszor segíthet nehéz helyzetekben. Ha megkapja azt a tervezet, hogy ezt a házat kell felépíteni, egy funkcionális analfabéta, hogy fogja felépíteni ezt a házat? Mint a következőre behozott. Tehát Attila szívesen állít valótlan dolgokat itt rendszeresen, de a következőre behozom. A múltban a csőcseréket azt mindig a szélső jobb adta. A mindiget azt nyilván a rendszerváltás óta értem én. Annál visszább Kolpányi Ernő kollégán kívül azt emlékezete senkinek nem ér a kötődésem, tehát szerintem ott a sikernek a receptjét azt valahol német Szilárd konyhájába, a madárteljes pacal környékén kell megtalálni. Hát szerintem ez kétirányú dolog, lehet, hogy már hamarabb kellett volna. Nagyon sok termék még olcsóbb lett, mint ástopp alatt. De ne legyenek tévképzeteink ez sehol. Tehát, hogy se Magyarországon, se Németországban, se Franciaországban, se Amerikában. Nehéz elhinni, amit mondanak, mert a valóságot nem tükrözi. A reklám előtti percekben már társadalompolitikával és egyéb aktuálpolitikával kapcsolatos kérdésekkel foglalkoztunk, mégis amiről még nem beszéltünk, az valójában például a normaképzés történése, amikor is az aktuálpolitika egy kicsit talán igen vagy nem befolyásolja ezt a történést, ezt a jelenséget. Említettem, hogy vendégem a stúdióban dr. Katona Péter, és talán a normaképzésről egy kicsit érdemes lenne úgy beszélni, hogy képes-e arra az aktuálpolitika az utóbbi évek, évtizedek megfigyelései alapján, és nyilván amikor megfigyelésekről beszélünk, akkor valójában nem csak a magyar viszonyokra gondolunk, hanem úgy általánosságban azoknak az országoknak az aktuálpolitikájára, amelyeket ugye jobban ismerünk, vagy jobban eljutnak a híreik. Mennyire befolyásolja az általános normaképzést, hogy mi elfogadott, mi jó, mi rossz egy országban, akár családon belül is az, hogy az aktuálpolitika miként áll hozzá, és pozitív vagy negatív értelemben propagálja? Hát, kedves főszerkesztő úr, a norma az egy felettébb sok jelentésű szó, tehát nagyon sokféle szempontból lehet értelmezni. A jogi norma szempontjából mondjuk egy ilyen organikus szolidaritással jellemezhető társadalomban, hát politikai viták, politikai diskurzus, beleértve a társadalmi vitákat is, születnek meg szerencsés esetben normák, más társadalmakban pedig a jogi norma alkotás, normatételezés, ahogy egyes jogászok ezt szokták nevezni, az tulajdonképpen a kormányzati hatalmat birtokló politikai párt, vagy éppen pártkoalíciónak a privilégiuma, amiben hát mondjuk ahogy haladunk nyugatról keletebbre,
egyre kevesebb, vagy éppen semmilyen beleszólása nincs se az aktuális ellenzéknek, se pedig a társadalomnak. No most a norma az azért jelent ám erkölcsi normát is, magatartási szabályokat is. Én úgy gondolom, hogy ebből a szempontból a politikai osztály felelőssége az rendkívül nagy, mert a politikusok, illetve a politikai osztálynak a segédcsapatai, tehát a mögöttük álló kommunikációs hatalom, az nagy mértékben tudja alakítani, befolyásolni azt, hogy vajon a normák követése az hogyan alakul egy adott társadalomban. Mondjuk szerencsétlen esetben, ha a közvélemény azt látja, hogy a politika például agresszív, vagy ha azt látja, hogy a politikai kommunikációban egy megengedett, tolerált forma másoknak címzett, adresszált, adott esetben hát rendkívül durva a káromkodás határán álló politikai kommunikáció. Ha azt látja már a politika iránt egyáltalán érdeklődő része a közvéleménynek, hogy tulajdonképpen a politikai kommunikáció sokszor nem különb annál, akár a parlamentben sem, mint ahogy hát emberek eszmét cserélnek egy kocsmahivatalban. Odamondogatások, és ilyen kocsmaszintű beszélgetések. Igen, hogy odamondanak egymásnak, miután kétszer-három decit megisznak négyszer. Tehát ez nyilván hat a hétköznapi élet normáira is, és ez jelentheti azt, hogy adott esetben emberek, társadalmi csoportok is agresszívebbek lehetnek egymással. Na most ezzel kapcsolatban, hogy azért a magyar társadalom immunrendszere bizonyos mértékig működik, hát erre egy nagyon jó példa ez a társadalom széles csoportjait felkorbácsolt, hát úgynevezett kegyelmezési ügy az elmúlt hetekben, amely hát azt is jelentette, hogy ugye egy közjogi méltóság, a köztársasági elnök az, hogy lemondott, a korábban igazságügy miniszteri pozíciót betöltő hölgy, az tulajdonképpen visszavonult a politikától, és hogy ezek a hullámok lényegében azóta sem csillapodnak. Ez azért szerintem, habár nyilván ezt sokan sokféle szempontból ítélhetik meg politikailag, én úgy gondolom, hogy még nem veszett el teljesen az a remény, hogy a társadalomnak ez az erkölcsi, etikai immunrendszere még azért valamilyen szinten működik, mert ezt az esetet szerintem nem lehet politikai hovatartozás alapján kezelni, hogy ha én egy adott politikai táborral szimpatizálok, akkor ez borzalmas, ha egy másik táborral szimpatizálok, akkor hát pedig ez nem olyan borzalmas, hát Istenkém, a lónak is 4 lába van, mégis megbotlik. Ugyanakkor jelen van, tehát lehet érezni a magyar társadalomban az agresszivitást. Tehát ez megnyilvánul a magánéletben a borzalmasan látens, rejtett családon belüli erőszakban. Tehát egyszerűen lövésünk nincs arról, hogy ez a legkülönbözőbb formában hány családot érint, ami lehet verbális, lelki, pszichés erőszak, és lehet fizikai erőszak, és ne higgyük azt, mint ahogy sokszor ezt sokan sugallni próbálják, hogy ez a rossz státuszú, szimbolikusan leértékelt társadalmi osztályoknak a sajátja. Ez bizony a középosztály, adott esetben a felső középosztály beli családokban is jelen van, vagy jelen lehet. Ha csak szabad utalni most erre a sok szempontból elbulvárosított jelenségre, hogy vajon a volt igazságügy miniszterasszony és
a férje az vajon milyen családi életet élt, milyen családi életet nem élt. Hát ők azért távolról sem tartoznak a kulturálisan és egzisztenciálisan deprivált családok körébe. Tehát mondjuk a családon belüli erőszak az egy meglehetősen széles jelenség, és hogy adott esetben a gyermekvédelemben is rendkívül komoly gondok lehetnek. Hát erre is ez példa, hogy egy picit kinyílt a szelep ebből a szempontból, és főleg a volt gondozottak egy része megmer ebben az ügyben szólalni. Hát arról ne is beszéljünk, hogy mondjuk a zárt intézményekben, tehát most nem csak a gyermekvédelmi intézményekre gondolok, hanem ne adja a jóistenke, mondjuk például a zárt elme osztályokon mennyire ki vannak szolgáltatva, akik ott vannak. 80-as évek elején egy Bakonyi Péter nevű újságíró írt egy fantasztikus szociográfiát, az a címe, hogy Téboly terápia stigma, ahol ő tulajdonképpen pont ezt a dolgot járja körül történetileg és aktuális riportokban is, hogy hát vannak totális intézmények a társadalomban, ahol lényegében azok, akik integrálva vannak ezekbe az intézményekbe, azok ha különböző mértékben is, de adott esetben akár meglehetősen kiszolgáltatottak is lehetnek. Kiszolgáltatottsággal és azzal kapcsolatban, hogy bizonyos botrányokra hogyan reagál a társadalom, bennem felmerült egy olyan kérdés, hogy nyilván nem a kegyelmi botrányról szeretnék beszélni, hanem annak a társadalmi lenyomata az, ami igazából minket jobban érdekel, mivel pont megfigyelhető a társadalom, és egyben pedig az aktuál politika bizonyos elég erős összefonódása. A kérdés pedig úgy szólna, hogy mi az, ami valójában eljuttat egy társadalmat odáig, hogy egy borzasztóan megosztó társadalmi kérdésben, vagy egy borzasztóan megosztó botrányban is megosztik a társadalom véleménye, és vannak, akik teljes mértékűleg ki tudnak állni mellette az adott dolog történés mellett, vagy az adott szereplők mellett, és vannak, akik pedig azt mondják, hogy ez itt egy hatalmas bűn, és nagyon leszűkül az, akik azt mondják, hogy inkább vizsgáljuk meg ténylegesen az esetet, és nézzük meg mind a két oldalnak összevetett jogi tényezőit, és egyéb rendőrségi információkat is. Nyilván most nem a tanár urat sem egy kutatásra, vagy egy rendőrségi nyomozásra szeretném invitálni, hát hanem hogy pusztán mi juttat el minket odáig, akár minket a magyar társadalmat, akár egy másfajta társadalmat odáig, hogy egy ekkora kaliberű dolgot is képes ilyen polarizáltá szétszedni a társadalom. Kedves szerkesztő úr, nem akarnám magamat túlzottan ismételni. Én erre utaltam a korábbiakban, hogy a magyar társadalomban már egy jó ideje évtizednyi vagy több évtizednyi léptékben jelen van egy rendkívül markáns megosztottság. Tehát tulajdonképpen én azt mondanám, lehet, hogy ezt sokan esetleg túlzásnak tartják, hogy Magyarországon nagyon régóta egy fegyverek nélküli hidegpolgárháború zajlik, és mivel egy idő után ezt megszoktuk, a fiatal generációk pedig hát ebbe szocializálódnak, ezért ezt úgy nagyjából magától értetődőnek és természetesnek is tartjuk. És hát ezzel függ az össze, amit említettem korábban, hogy az MSZP-s lány és a fideszes fiú esete, tehát mint egy ilyen modern politikai Rómeó és Júlia, hogy sokszor a hétköznapi életben is egy alapvető személyi észlelési ismérv az, hogy na akkor te ezt szereted, na akkor te azt szereted, holott ebből a dologból szerintem szerencsésebb országokban kimaradnak széles társadalmi csoportok, nálunk pedig nem maradnak ki.
A megosztott társadalmakban mi figyelhető meg azon tekintetben, hogy mennyire bízik az állampolgár a társadalmi intézményekben, vagy pusztán magában a társadalomban és az államban? Megfigyelhető-e akár az elmúlt 20-30 év tekintetében bármilyen fajta radikális elmozdulás, vagy pedig ilyen fluktuáló elmozdulásokat figyelhetünk meg, vagy pedig ugyanúgy töretlen az állampolgár bizalma az állam és egyéb társadalmi szervezetek, vagy pedig akár úgy is fogalmazhatok társadalmi intézményekben? Hát az összehasonlító statisztikai kutatások arra engednek következtetni, és ezt pont a napokban a sajtó egy része is megszellőztette, mert ha a polarizáltságról beszélünk, akkor szerintem a sajtónál jobb példát erre egész egyszerűen nem lehet találni, hogy mondjuk Magyarországon akár a környező országokat is figyelembe véve a közkiadások szempontjából nagyon drága az államnak a működtetése. Tehát magyarul ez az állam összehasonlítva más európai, vagy uniós, vagy OECD országokkal kiemelkedően sokat költ a bürokráciájára, az államapparátusára, míg mondjuk az egészségügyre meg mondjuk kevesebbet, a GDP-nek alig több mint 4%-át, és a jóléti kiadások sem túl magasak a GDP-hez képest. Ugye a jól megérdemelt reklámszünet előtt már én említettem azt, hogy önmagában az is jóléti kiadás, hogyha a gazdag Géza az adójóváírást tud igénybe venni a gyermeke vagy a gyermekei után, és mondjuk szegény Szilárd pedig ugyanezt nem tudja megtenni. Tehát önmagában az, hogy a jóléti kiadásoknak a mértéke mekkora egy társadalomban, persze az is jelent valamit, de ezt igazán csak akkor tudjuk értelmezni, hogyha megnézzük ezeknek a jóléti kiadásoknak a szerkezetét. Tehát ebből a szempontból én úgy gondolom, hogy a társadalom szempontjából, és most egy borzalmas szót mondanék, latin eredetű szót, a redistribúció, tehát újraelosztás. Tulajdonképpen az állami újraelosztás az nem kirívóan magas más társadalmakhoz képest, viszont az újraelosztás szerkezete az, ami az érdekes, tehát hogy hát nagyon-nagyon ki van stafírozva a közbürokrácia, hogyha lehet ezt mondani, és az ezzel összefüggő intézményrendszer, és mondjuk más intézmények, egészségügy, nyugdíjrendszer, oktatás, az pedig nincs annyira kistafírozva, hogy ilyen finoman, szofisztikáltan fogalmazzak. Ezek a hiányosságok milyen egyéb társadalmi folyamatokra utalhatnak? Gondolok itt például arra, hogy ennek köze van akkor a társadalomnak a tűrőképesség határához, vagy például ahhoz, hogy milyen az inger küszöbe? És van amilyen információ, vagy hiány tudatában sem jut el az info az adott illetőhöz, vagy polgárhoz, hogy itt problémák vannak? Vagy eljut az információ, csak egyszerűen olyan magas ez a küszöb, hogy egyszerűen nem veszi be úgymond a gyomra, hogyha nagyon profán módon akarok fogalmazni? Az összehasonlító politika tudományban van egy olyan érdekes összehasonlítás, hogy első hallásra, első blikre talán meglepőnek tűnik, hogy mondjuk megnézik azt, hogy a különböző európai országokban mennyi időt töltenek el a munkavállalók sztrájkkal. Na most ez nagyon magas, hát ezt mondjuk a híradásokban is lehet látni, Franciaországban, illetve a mediterrán országokban. Tehát Portugália, Spanyolország, Olaszország, Görögország. Ezek olyan sztrájkolós társadalmak, ahol ebből a szempontból nagyon alacsony a társadalomnak az inger küszöbe. Itt vissza lehet gondolni Franciaországban nem olyan régen a sárga mellényesek mozgalmára, ami hosszú hetekig tartott, de ha szabad a szerkesztő úrnak egy személyes példával élnem, akkor én, Atya úristen, már 30 évvel ezelőtt, 94 tavaszán egy fél évet töltöttem ösztöndíjjal Franciaországban, Dél-Franciaországban, Toulouse városában, ahol az Airbusok is készülnek. És az akkori francia kormány azért, hogy csökkentse a pályakezdő fiataloknak a munkanélküliségét, kitalálta azt, hogy a munkáltatók
azok alkalmazhassák a minimálbér 80%-áért a pályakezdő fiatalokat, mondván, hogy ránéznek a zsebükre a munkáltatók, és akkor talán nagyobb kedvük lesz a pályakezdőket alkalmazni. A fiatal franciák, mintha 2-20-at vezettek volna beléjük, azonnal robbantak. Az egyetemisták, de nem csak az egyetemisták, hanem a középiskolások is. Párizsban körülbelül egy hónapig minden áldott nap 100-150 ezeres tömegtüntetések voltak. Ahol én voltam Toulouse-ban, hát azért 100 000 egyetemista, ott is van olyan 15 ezeres tüntetések. Egyszer úgy bambán hazafelé ballagva a könyvtárba én is egy ilyen tüntetés közelébe kerültem, ahol hát egyenruhás és civilruhás rendőrök ilyen könygáz, vízágyú lovakkal rúgtattak a tüntető diákok közé, tonfával csapkodták őket, de ott ilyen hagyományok vannak a francia forradalom óta, hogy nincs tele a liberójuk, hogyha ilyen dolgokról szó van. Egy hónapig tartott a játék, és utána, ha jól emlékszem, talán Jacques Chirac volt párizsi polgármester, volt akkor a francia köztársasági elnök, hát ilyen kenetteljes arccal kiállt a nyilvánosság elé, hogy hát megértettük az ifjúság szavát, és hogy tulajdonképpen visszavonjuk ezt a dolgot. Vagy ilyen dolgok, hát én 2 ilyenre emlékszem Magyarországon a rendszerváltás óta. Az egyik mindjárt a rendszerváltás hajnalán az úgynevezett taxis blokkád, amiről sokan nem tudhatnak, nem személyeskedés, mondom, lehet, hogy a kedves főszerkesztő úr még meg sem született akkor, nem, hát, amikor a taxis blokkád volt. Hát én meg már akkor is nagyfiú voltam, mint ilyen öreg ember, és spontánul szerveződött az egész, ott is megpróbálták az ellenzékre ráfogni az egészet. Tehát ugye azt mindenki tudta, hogy ha az ellenzék meg tudott volna szervezni ilyen taxis blokkádot, akkor ők lettek volna kormányon, nem pedig az adott kormány, és akkor a tévé egyenes adásba közvetítette a tárgyalásokat, és végül is a kormány visszakozott, mert azt állították, hogy nem lesz benzin áremelés, közben meg emeltek. A másik ilyen dolgot, mondjuk én az internetadó elleni tüntetésben látom, erre már egészen biztosan emlékszik a kedves szerkesztő úr, illetve hát hogy is mondjam, a spontán erkölcsi felháborodás pedig hát megnyilvánult a kegyelmi döntéssel összefüggő, tényleg nagyon nagy létszámú demonstrációkban, és nekem nagyon úgy tűnik, hogy a demonstrálók, nagyon sokszor fiatalok, azok tulajdonképpen egy ügy kapcsán demonstrálnak, tehát nincs egy párt elkötelezettségük, sőt kifejezetten zavarja őket az, hogyha párt vagy pártok esetleg valamilyen formában erre rá akarnak telepedni. Egyébként érdekes felvetés az nyilvánvalóan, amikor vannak olyan politikai közösségek is, akik behozzák azt, hogy az ügyek mentén politizálás az egy alapvető fontosságú dolog. Nyilván különböző társadalmakban különbözőképpen működik ez. Én Amondó vagyok, legyen ez a záró gondolata ezen adásunknak. Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadta a tanár úr a meghívásunkat. Tisztelt szerkesztő úr, én köszönöm a lehetőséget, további szép napot. Köszönöm szépen. És a kedves nézőknek is köszönöm, hogy ebben az adásban is velünk tartottak. Tartsanak velünk legközelebbi tandem adásainkban is. Viszontlátásra!